Adas, hol vagy? Hol vagy? Itt vagyok ebbe a dzsungel alatti bányába. Ja, oda elbújta. Hát akkor megyek. Azt a... Itt vagyok. Szereztem egy kis kart, elsadom. De akkor én is gyorsan húzok. Merre vagy? Itt a dzsungelem mindjárt. És már itt is vagyok. Hobban mit Szerintem van? még egyszer, ha leesnék. Sziasztok, én Elektra vagyok, és itt van vele Mintrox. Cső. És most mi a Sky PvP 1-en fogunk játszani. Na akkor merre? Gyere, védjünk be ezt itt a bányaházat. Mit? Bányaház. Ja. Ez akkor mennyi? Ö! Jó, nem baj ez. Gyerek kilépett. Kiléptetted? De a kardod megvan. Oké, és akkor megyek vissza. Így, gyere le a bányába, mert ide elbújtam a gyerek előtt. Jó, fel is ébredt a gyerek. Adja, Ennyit tudtam megmenteni. nem baj. Ja, meg aranyalmi. Kell? Aha. Tessék. Gyere, kövess. Most egy videó közben nem fogunk emberek visszavézni. Sajnáljuk. Ja. Igen, nagyon jó vagyok. Már leestem rögtön. Én meg átjöttem XP-re. Ops, akkor megyek. Így áll a kettő egyet harcolom. Ö, És ki is kaptam. kalóz. Videózok, mennyire? Jó, Itt szép videózok. ott itt elkomolom benne. Én most Kit Ninja-ba megyek. Mibe? Kit Ninja. Ja. Merre vagy? Még XP. Olyan most. Vigyázz, megy egy gaming kardos. Jó, de én nem arra megyek. Most nem arra megyek. Hogy... Nem. Megyek. Hát így erre a dinnye blokkra. Dinnye blokk fele. Hol van? Dimbi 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 dim. Itt vagyok dzsungelen. Ha jót akarsz, gyere ide. Jaj, de nagy menő lettél. Oh. Állítólag már kész is van a mesterem C összes szerver lehet. Ja, és tényleg bejelentsük, hogy a Mesterem C átvált 1.7. 7.5-re. És ez nekünk nagyon rossz, mivel hogy több órát várunk. Ja. És még lesz sok részünk, most kezdtük el a videózást. Lesz majd Sziget PvP-től kezdve, Splik, minden. Hallod, itt vagy a dzsungelem. Te? Ah! Jó, most pont. Jól leestem. Én is. Hány percesek lesznek a videók? 5-10. 5-10. Nem, én nagyon elfogtam. Anyádba.
Add, hol vagy? Nem szeretem. Hol vagy? Itt vagyok ebbe a dzsungel alatti bányába. Ja, oda elbújta. Hát akkor megyek. Osztok. Itt vagyok. Nem szeretem a iskola. Elsadó. Na akkor én is gyorsan húzok. Merre vagy? Itt a dzsungelem mindjárt. Én is már itt is vagyok. Abban még Szerintem van. még egy